Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Végre mondhatom, mi az a fájdalom. Eljön az idő, még rajtad is láthatom, mikor úgy fáj majd neked is, hogy semmi nem segíthet rajtad, és nem lesz veled senki. Miért van az, hogy te nem félsz már semmitől? Megerősödtél, nem félsz az élettől, hogy majd egyszer visszaad mindent, és semmi nem úgy alakul majd, ahogy azt hitted. Neked nem elég, ha odaadnak mindent, neked nem elég, ha még többre vitted. Nézz az égre, láss egy kicsit mélyebbre, hogy egyedül az életnek meg mi értelme. Ki az, aki majd izgatottan hazavár? Ki az, aki majd, ha baj van is veled áll? Újra hinni nem fog már menni. A boldogságban hittem, ezt miért kellett elvenni tőlem? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Ha meghal valakit, vagy elhagynak ugyanazt, mert igaz, találkozol vele, de nem látod már ugyanazt. Nem látod olyannak már, mint az elején, de nyugtasson az, hogy az emléke veled él. Legyek eszedbe, ha ismerős helyen jársz, legyek eszedbe, mikor te már másra vársz. Ne felejtsd el, hozzád őszintén beszéltem, romboljuk le, amit nálad nehezen elértem. Ne legyen több ilyen, ami tönkre tesz. Fáj azt látni, hogy ilyen könnyen elengedsz. Nem maradtunk a kitaposott utakon, te már letértél, így folytatod szabadon. Találd meg, akikkel tiszta szívedből tudsz majd szeretni, ez sugárzik a szemedből. Mert már tudom, hogy én nem fogok az árnyékba állni, nem fogok rád azon a helyen várni. Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Ekkorát esni, tanít az élet. Megtörtént a legrosszabb, hát nincs mitől féljek. Nem is kérdezed, mi fáj jobban, csak egy érzés, vagy hozzászoktam. Remélem ezt vetted, nem volt fontos semmi. Árulj el valaki, hogy most mit kell tenni. De tudod azt, hogy már hiába is keresed azt a fiút, aki voltam a világba elveszett. Így jobb neked, ha nincs, aki megvédjen. Hát mondd el őszintén, neked mennyit értem? Hogyha könnyen mondtad azt, hogy vége, ne emlékezz a rosszra, csak a szépre. Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért akartad, hogy fájjon neked? Olyan szép volt minden, miért kellett ez neked? Miért nem engedted el a kezem? Miért akartad, hogy fájjon neked?